Halljátok-e? Egyszer úgy adódott, hogy Jézus meg Szent Péter még nálára is elkeveredett. Dinny és hátnál ültek a vízparton, ott nézték a lustán honpölygő vizet, meg a túlsó szakadékos partot. Az a part tele volt messziről is látható lyukakkal. Parti fecskefészkek lehettek ott. Már biztosan kikeltek a kicsik, mert a nagy fecskék folyamatosan röpködtek kibe. Egyszer csak erős csivitelésre figyeltek fel. Kicsit ódalt egy csapott fecske üldözött hangos csatakiáltással egy jóval nagyobb madarat. Ha úgy fordult a nagy madár, a napsütésben láthatóvá váltak a kékes szárnyégek, úgyhogy Mátyás madár lehetett a támadó. A fecskék végül is elkergették. Lásd de Péter, mennyi eszük van a fecskéknek. Magukban semmi módjuk nem lenne a sokkal nagyobb ellenséggel. Összefogva mégis elkergetik. Az embereknek is ezt kéne csinálni. De sok ember csak magának való, arra vár, hogy kikapparják mások neki a gesztenyét, ő meg majd szépen megeszegeti. Péter csak hümmögött, tám válaszolni is akart, mikor odament melléjük egy kisfiú. Illedelmesen köszönt. Aztán a közeli bocfabokorról levágott egy jókora ágat a bugyli bicskájával. Letisztogatta az oldalágaktól, madzagot vett elő a zsebibű, rákötte a bot végére. Az inge oldalából pedig kiakasztott egy horgot, ott felkötte a madzag másik végére. Kis fadarabot tett rá úszónak. Bele is lógatta a vízbe, csak úgy, csali nélkül. Péter úgy nevette, hogy vargát rántott tőle az oldala. Hogy akarsz te halat fogni csali nélkül? Valami kell a horogra. Kenyérbél, kukac vagy giliszta. Hát kenyerünk az nincs. Édesanyám azt mondta, hogy ha Isten segíteni akar rajtuk, segít. Csak ki kell érdemelni. Nem tudom, én jó gyerek vagyok-e, de az akarok lenni. Ha az Isten jónak tanál, így is adhat. Ha meg nem akar a horogra semmi, akkor tudom, hogy meg kell javulnom. Épp, hogy befejezte a kisgyerek a mondókáját, eltűnt az úszó a víz alatt. Ahogy megemelte a botot a kisfiú, jókora hal picánkolt a horgon. Jaj, de jó, máma lesz mit enni ebédre. Gyorsan levágott egy hajlékony fűszaveszőt, azt átfűzte a hal kopoltyúján, hurkot csinált rá. A másik végét a víz melletti bokor egyik ágához rögzítette. Ahogy még vízbe vette a csupasz horgot, már is vitte valami. Egy még nagyobb hal, azt is fűszaveszőre fűzte a gyerek, és újból a vízbe vette a horgot. Drága jó Istenem, nekünk már elég lenne ebédre, de a szomszédnéni nagyon öreg. Magában van, azt sokszor nincs neki mit enni. Adjál már neki is egy halat. Még tán ki sem mondta, már is eltűnt az úszó, és jókora hal kapta be a horgot. A kisfiú megköszönte Istennek az adományát, elköszönt Jézuséktól, és elindult haza. Akkor megszólalt Jézus. Szép dolog az Istenbe vetett hit, de az Isten nem mindig ér rá csak rád figyelni. Úgyhogy fogadd meg a barátom tanácsát, hozd magaddal máskor csalit, vagy szedjél itt a vízparton. A gyerek megköszönte, azt menni akart. Péter még utána szólt. De nem elég ám a gilisztát, meg a kukacot a horogra tűzni? Meg is kell azt szopni. Úgy lesz biztos a fogás. Mutassa már meg a bácsi, hogy kell azt csinálni. Ejnye, hogy az anyád jó Istenit. Szaladt ki Péter száján. Úgy nevetett Jézus, hogy az oldala is megfájdult. Látod, Péter, aki másnak vermetárs? De komolyra fordítva a szót, sokan tanulhatnának ettől a gyerektől. Tehát nem csak elvárja, hogy segítsen rajta Isten, hanem ki akarja érdemelni. És nem csak magára van gondja, hanem másokra is.